Ciri, gyere. Lili. Ott van a földön, vedd fel. Ciri. Mici. Tehát a fertőzést azt akkor kapta a férjem kórház, amikor a második lábát amputálták, és 3 hétig benne hagyták a katétert. Hiába kértem, hogy vegyék ki, nem vették ki. Utána, amikor egy pár hónap múlva hogy elkezdett fájni a háta, és nem tudtuk, hogy miért, mikor a végén kiderült a CT alapján, hogy mi történt, és akkor az orvos is elismerte, hogy ez egy fertőzés. És mondom, hogy lehetett a katétertől, azt mondja, hát valahogy valószínűségből attól. Úgyhogy nem elég volt neki az az egész súlyos vérmérgezés, amit kapott, hogy azt is túlélte, még utána kapta ezt a fertőzést, és ettől ment tönkre a gerince. Nagyon drámai, hogyha belegondolunk abba, hogy emberek bemennek a kórházba egy konkrét betegséggel, vagy egy kórképpel, szeretnének egy műtétet, vagy valamiből meggyógyulni, és a kórházban, ahova emiatt mennek be, egyszerűen még betegebbé válnak. És olyan fertőzéseket kapnak el, amik adott esetben akár az életükbe is kerülhetnek. Tavaly egy orvosi kezdeményezésre elterjedt egy adat, amely szerint Magyarországon évente többen halnak meg a kórházi fertőzésben, többen halnak meg kórházi fertőzésben, mint autóbalesetben. Többen halnak meg kórházi fertőzésben, mint autóbalesetben. Ez volt az a kulcsmondat, ami a mi figyelmünket is megragadta annak idején, ez 2016 környékén volt. 541! Érti államtitkár úr, érti képviselő urak, hölgyek? 541 ember halt meg kórházi fertőzésbe, 2018-ról beszélünk, 19-ről, a 21. században. Egyszerűen annyi sebből vérzik ez az egész témakör, hogy nem lehet egy felelőst így odaállítani. Azt mondjuk, hogy igen, mi szembe merünk nézni azzal, hogy Semmelweis hazájában olyan kórházi fertőzési adataink vannak, amire igazán nem lehetünk büszkénk Európában. Ez ugye nem egy új dolog, hogy a magyar egészségügy nem működik jól, de az biztos, hogy ebben a struktúrában, ebben a kormányzati struktúrában így nem igazán tud prioritást kapni az, hogy rendezzenek itt évtizedes problémákat. És kórházi fertőzés az ilyen évtizedes problémáknak az egyike. Magyarországon a kórházban benfekvő betegeknek a biztonsága abból a szempontból, hogy megfertőzi-e őket valaki, egy másik beteg vagy a személyzet, lényegesen rosszabb, a környező országokhoz képest is rosszabb, és ami a legsúlyosabb, hogy ennek a tendenciája nem mutat javulást. Tisztelettel kérem, hogy amikor beszélünk az egészségügyről, ne engedjük, hogy olyan hangulat alakuljon ki a mondandón körül, mint hogyha halálgyárakban dolgoznának az orvosaink meg az ápolónőink. Föl lehet sorolni vagy 20 ilyen intézkedést, ami visszahozta az államnak azt a centrális szerepét, ami a szocializmusban volt 80-as években. Tehát most sokkal közelebb állunk a 80-as évekhez, mint állunk mondjuk 95-ös rendszerhez. Több egészségügyi dolgozóval is folytattunk háttérbeszélgetéseket, és egyébként az derült ki, hogy jobban félnek attól, hogy ők szóba álltak velünk. Tehát nagyobb retorziója van annak, ha valaki egy ilyennel kapcsolatban szóba áll a sajtóval, mint annak, hogyha mondjuk hibázik és meghal miatta egy ember. Tudnék, a halálos betegségeknek jó 70-80%-át a 10 parancsolat megtartásával el lehet kerülni.
Az a kérdésem, hogy változatlanul fenntartja a keresetét? Változatlanul fenntartjuk, igen. Annyit szeretnék reagálni az ellenkérelemre, hogy az alperes ugye egyrészt arra hivatkozik, hogy lényegében válaszolt, de hát azt a keresetből is kiderül, hogy nem válaszolt, mert ugye nem arra válaszolt, ami a kérdés volt. És a másik hivatkozása ugye az, hogy a nyers adatok félreérthető magyarázat meg értelmezésre adnak alapot, ez viszont nem felel meg az infótörvény és a bírói gyakorlat szerinti megtagadásnak. Hogy az adatok, az ugye statisztikai adatokból téves következtetés vonható le, ezért sem adja ki az adatokat. Én azt gondolom, hogy ez nem felel meg az infótörvénynek a közérdekű adatkiadása, megtagadása körében felhozható indokoknak, úgyhogy emiatt is kérem, hogy a bíróság a felkereső keresetnek adja meg. Kórházi fertőzés fogalmába az tartozik, amikor tulajdonképpen kórházi ellátás folyamán, illetve közben alakul ki egy olyan fertőzés, ami összeköthető a kórházi ellátással. Akár egy olyan baktériumot tudunk bevinni a beteg szervezetébe, ami akár halálos is lehet. De vannak banális fertőzések is, vagy egy egyszerűsebb fertőzés, vagy egy olyan dolog, amivel egy pillanatok alatt, tudjuk kezelni a beteget, tehát ez egy elég nagy skálán tud mozogni. Háromféle fertőzés típus az, amit külön is szoktak figyelni és számolni az ilyen eseteket. Az elsőt úgy nevezik, hogy multirezisztens kórokozó. Ez általában olyan baktériumokat jelent, amelyek az antibiotikumokra ellenállóak, antibiotikumok egy részére ellenállóak, és emiatt nagyon-nagyon nehéz elpusztítani őket. A második fertőzés típus, a Clostridium difficile kórokozónak nevezik. Egy nagyon csúnya, megállíthatatlan hasmenést okozó betegséghez vezet. Legsúlyosabb szövődmény esetén egy olyan bélgyulladáshoz vezet, amiben bele lehet halni. A harmadik típus pedig véráramfertőzés, más néven szepszis, az pedig akkor történik, hogyha valamilyen kórokozó, az akár egy sebből, akár bármilyen eszközből bekerül az ember vérkeringésébe, és ott kezdi el kifejteni a káros hatását, és súlyos esetben az lehet a vége, hogy szépen sorra leállnak az ember szervei, és nagyon sok szenvedés közepette belehal. Kórházi fertőzések egyébként mindenhol vannak a világban, tehát a világ legjobb kórházában is előfordulnak, szóval ez egyáltalán nem egy ilyen szégyelnivaló dolog. Mi azzal foglalkozunk, hogy Magyarországon miért nem tudják ezeket a fertőzéseket visszaszorítani most már hosszú évek óta, miért fordult elő az, hogy a koronavírus éveiben még a korábbinál is sokkal rosszabb helyzet volt ezen a téren, és egy kicsit szeretnénk így megismertetni azzal a közönséget, vagy hát a magyar közvéleményt, hogy mennyi mindent nem tudunk erről a problémáról, és mennyi mindent próbál eltitkolni az állam az állampolgárok elől. Ami ugye azért veszélyes, mert hogyha nem tudjuk a pontos számokat, akkor nem látjuk azt se, hogy mondjuk az évek során ezek a fertőzéseknek a száma nőtt vagy csökkent. Az egész úgy kezdődött, hogy eljutott hozzám egy dokumentum, amiből az derült ki, hogy Magyarországon kórházi fertőzésből lehetséges, hogy sokkal több van, mint amennyit hivatalosan mutatnak a számok. Úgyhogy én ezen a nyomon indultam el az elején. Az a helyzet állt elő, hogy ezt a dokumentumot nem tudjuk felhasználni forrásvédelmi okokból, viszont menet közben
nagyon sok olyan információ, meg olyan adatbázis jutott el hozzánk, amik viszont önmagukban is azt mutatták, hogy ez a probléma, ez sokkal fontosabb annál, mint hogy mondjuk csak egy dokumentumra alapozva írjunk róla cikket. Akkor következett az, hogy felhívtam a Társaság a Szabadságjogokért egészségügyi programvezetőjét, mert hogy tudtam azt, hogy a TASZ egyébként már évek óta foglalkozik a kórházi fertőzésekkel. Kicsit emlékeztem is arra, hogy volt már a Népegészségügyi Központtal ezzel kapcsolatban vitájuk, mert hogy ők szerettek volna kideríteni információkat, és erre nem nagyon volt nyitott az állam. Magyarországon a kórházi fertőzésekkel kapcsolatos, mindenki számára áttekinthető és értelmezhető adatok nyilvánosak. Az Állami Egészségügyi és Ellátó Központnak, az AEK-nak a honlapján évről évre ezt mindenki megláthatja. Mi megnéztük ezt a jelentést természetesen, és hát több sebből vérzett. Az egyik az volt, hogy teljesen közérthetetlen. Latin szavak, percentilisek, folyószövegben előadott különböző számadatok voltak benne, de a legfontosabb adatok, hogy melyik kórházban hogyan áll a fertőzéseknek a helyzete, az nem volt ebből kideríthető. Úgyhogy azt gondoltuk tényleg, hogy beadjuk az adatigénylést, ők erre válaszolnak, és akkor már tovább is lépünk. De nem ez történt, az ANTS nem adta ki a kért adatokat, amik egyébként egészen konkrétan arra irányultak, hogy derüljön ki kórházankénti bontásban, hogy állnak az egyes intézmények a kórházi fertőzéssel. Ez ugyanis ebben a bizonyos jelentésben nem volt benne. Szerintem ezt nem így kellene csinálni, ez nem kell TASZ. Tehát bármikor, akinek valami gondja van, bármelyik ellátással, amit kapott az egészségügyben, nyugodtan az ANTS-hez lehet fordulni. Ez a TASZ nélkül is működik. Én nem értem, hogy ez a mások nyomora, az miért tud segíteni valakinek csak az ismertségén. A TASZ évekig tartó pereskedés után szedte ki az Emberi Erőforrások Minisztériumából a kórházi fertőzések adatait. Jogerős bírósági döntés és kúria döntés is van arról, hogy a kórházi fertőzések számát nyilvánosságra kell hozni. Mikor tervezik ezt a számot nyilvánosságra hozni? A bírósági döntéseket be kell tartani, eleget kell tenni. Hogyha van ilyen jogerős döntés, akkor szaktárt szám nyilvánosságra kell hozni. Köszönöm. Az ANTS azt a stratégiát választotta, hogy a legszó szerintibb értelemben tett eleget az ítéletnek. Magyarul kiadott egy csomó olyan nyers adatot, amik valójában teljesen alkalmatlanok arra, hogy abból egy laikus, vagy akár egy valamennyire hozzáértő következtetéseket vonja le. Valójában ezzel nem tudtunk tovább lépni, de arra az egész eljárás nagyon jó volt, hogy rámutassunk arra, hogy micsoda titkolózás zajlik itt, és hogy micsoda ellen akarat mozgatja az állami szereplőket, amikor arról az egyszerű információról lenne szó, hogy hányan halnak meg kórházi fertőzésekben. És a Direkt 36 volt az, aki segítette ezen a holdponton tovább lendülni. És mennyit árulnál el nekik egyelőre? Ja, én csak szeretnék egy interjút kérni valakitől, aki ért a kórházi fertőzésekhez. Amikor sikerült megszereznem itt a Társaság a Szabadságjogokért segítségével egy olyan adatbázist, ami ilyen teljesen unikum abból a szempontból, hogy néhány évre vonatkozóan lényegében az összes Magyarországon történt bejelentett kórházi fertőzésnek az adatait tartalmazza, egészen apró részletekbe menően. Akkor azt láttam, hogy nem tudom, hogy hogyan tudnám ezt használni, mert hogy olyan PDF fájlról van szó, amit nem lehet, nem tudtam én legalábbis kezelhető, elemezhető formába önteni. Úgyhogy itt volt a következő probléma, hogy ezt hogyan lehetne megoldani, ha lehet egyáltalán. When you have that kind of tables in PDFs, there's not much that you can do in terms of the analysis, as you know. Yeah. In order for you to be able to prove the hypothesis that you had, you needed to have data which was structured in spreadsheets, in CSV files, which would be then able to do the analysis. Akkor jött egy lehetőség, egy ösztöndíjjal Szarajevóba lehetett utazni. Szarajevóban van a központja az OCCRP nevű nemzetközi újságírószervezetnek. Ott töltöttem el 2 hetet. Az OCCRP-nak vannak nagyon jó adattudósai, akiknek lényegében ez a szuper képességük, hogy tudnak használhatatlan dokumentumokból használható táblázatokat varázsolni, és akkor végül is az ő segítségükkel sikerült egy ilyen kereshető formátumú anyaggá változtatni. The help from the data team in OCCRP now is the research and data team. It's one thing, but with the help of this...
De közben minden egyes fertőzés mögött annak a táblázat rendszernek, amink van, az a több tízezer sora, minden egyes sor egy történetet tartalmaz. Tehát ez az erőtlenség így 37 évesen, ez az elhagyatottság, ez a fizikai olyan állapot, amit akkor éreztem, az megmagyarázhatatlan, és tényleg úgy éli meg az ember, legalábbis én, hogy hát olyan vagyok, mint egy a halál küszöbén álló 80 éves öreg ember. Tehát édesanyám nem úgy ment oda, hogy én most ilyen beteg vagyok, és nem figyeltem oda, koszosat tettem, mosdatlan tettem valami. Ő bement a kórházba úgy, azokkal a reményekkel, hogy gyógyultan fog kijönni. Hál' Istennek a daganatot túlélte, de ezzel a betegséggel meg majdnem elment. Leginkább ez volt, hogy ez a fertőzés, ezt tette tönkre tulajdonképpen teljesen, mert hogyha a gerince nem megy tönkre, akkor még a mai napig jól lenne. Onnantól kezdve ágyban fekvő beteg volt. És akkor 6,5 éven keresztül feküdt itthon az ágyba, úgyhogy én ápoltam. Az egész probléma akkor szerintem ott kezdődik, hogy Magyarországon most már több mint egy évtizede nincsen egészségügyi minisztérium, önálló egészségügyi minisztérium. Ebben a pillanatban a belügyminiszter feláll az egészségügyért, ami az ő óriási minisztériumán belül egy darab nagy államtitkárság, amelyik ezzel kell, hogy foglalkozzon. És ez alatt, az államtitkárság alatt van egy óriási intézményrendszer, van 100-valahány kórház, és van több tízezer beteg. Igazából azzal szembesülünk, hogy a TASZ azért ütvág minket, és a szakmai megalapozatlanságot hangoztatja, de ezt konkrétan, hogy mire alapozza, azt azért úgy nem nagyon tudjuk elismerni. Tehát azt, hogy mi mondjuk nem lennénk függetlenek, vagy befolyásmentesek, tehát ezt kénytelen vagyok cáfolni. Az ANTS az egészségügyért felelős miniszter által alárendelt központi állami igazgatási szerv. Nem egy független szerv, mert az egészségügyi miniszternek az irányítása alatt áll. Szerint kinek kellene egy független szervet irányítania, hanem az egészségügyi miniszternek, aki az egészségügyi ellátással összefüggő fertőzéseket kivizsgálja. Ki lehetne? Egy független szervet szerintem senkinek nem kellene irányítania, azért lenne független szerv. Az államnak az a túlzott szerepvállalása, amit a jelenlegi kormányzat célul tűzött ki 2010 óta, én azt gondolom, ez nem igazán helyes irány, mert magára húz az állam olyan feladatokat is, ami a szolgáltatásra tartozik, ami innovációs feladat, szervezési feladat, amiben nem az állam a legjobb szereplő. Az államnak én azt gondolom sokkal jobb, ha a keretet biztosítja normálisan, de magát a döntéshozást az decentrálisan hozza meg, és delegálja, engedi, hogy egy megye magáról döntsön, egy város magáról döntsön. Hogyha megnézzük Magyarországon például a Clostridium difficilének az előfordulási arányát, amely az egyik legjellemzőbb ilyen kórházi fertőzés, akkor azt látjuk, hogy a magyar számok valahol Finnország és Németország között helyezkednek el. Így tehát, ahogy mondtam, nyilvánvalóan mindig van javítási lehetőség, de mind a jelentések gyakoriságában, mind pedig a kórházi fertőzések előfordulásában Magyarország jó helyen szerepel. Én azt hiszem, hogy mindenkinek az érdeke ezen a téren, hogy a valós számokról beszéljen, a valós tendenciákról beszéljen. Azt tudni kell, hogy hány kórházi fertőzés történik egy országban, azt nagyon nehéz összehasonlítani másokkal, nagyon sok tényezőtől függ. De mégis van egy olyan európai szintű kutatás, amelyik néhány évente ezt igyekszik felmérni, hogy egymáshoz képest hogy teljesítenek az országok. Ha itt megnézzük azt, hogy Magyarországon hány kórházi fertőzés történik mondjuk adott betegre számra vetítve, akkor az jön ki, hogy körülbelül az átlag vagy annál egy kicsit jobbak vagyunk. Viszont ezek a számok nagyon csalókák azért, mert az, hogy hány fertőzést találunk meg, az attól is függ, hogy hány
tesztet készítünk, tehát hogy hányszor vizsgáljuk meg egyáltalán a vérmintákat, a székletmintákat. És hogyha azt megnézzük, hogy egy országban hány ilyen mintát vesznek a betegektől, mondjuk adott ápolási napra vonatkozóan, akkor azt látjuk, hogy Magyarország ez egész EU-ban a legutolsók között van. Tehát nálunk mondjuk körülbelül 1000 ápolási napra jut 3 darab mikrobiológiai vizsgálat, miközben például az olyan jó helyeken, mint az Egyesült Királyság, ott ugyanez a szám, ez 50 körül mozog. Óriási különbség van. Akkor is óriási különbség van, hogyha azt nézzük meg, hogy mondjuk mekkora az egyágyas kortermek aránya Magyarországon. Ez azért számít, mert hogy egy egyágyas korteremben sokkal egyszerűbb egy fertőzést megállítani, hogy ne terjedjen tovább, mint mondjuk egy 6-8 ágyasban. És Magyarország ebben is az európai országok közül a legutolsók között van. Ugyanúgy a legutolsók között van sajnos akkor is, hogyha megnézzük, hogy mondjuk egy ápolónőre hány beteg jut. Mert nagyon sokszor maguk az ápolónők azok, akik akaratlanul is terjesztik magukat, ezeket a kórokozókat egyik betegről a másikra. Magyarország itt is elég rosszul teljesít sajnos, hogy hány liter készfertőtlenítőt használnak átlagosan a kórházakban. 7 liternél kicsivel több, amit elhasználnak Magyarországon, ez egy pár éves adat, és az európai, legtöbbet elhasználó országok azok ilyen 50 liter környékén vannak. Tehát nagyon nagy különbségek vannak, úgyhogy ezért nehéz is ezt mérni, meg ezért lehet azt is mondani azért, hogy van egy pár olyan mutató, amiből nagyon látszik az, hogy a magyar kórházaknak az adottságai azok mennyire rosszak. A sebészeten közös WC volt, mondjuk 5-10 betegenként van egy közös használatú fürdő WC, míg a belgyógyászaton ott egy folyosón, amin van mondjuk 12 betegszoba, amiben 6-8-an fekszenek, van 2 darab WC. Ezek katasztrofális állapotban vannak, akár egy beteg használata után is. Alul finanszírozott, illetve humán erőforrásban szintén alul teljesítő rendszerben vannak ezek a betegek, akkor igenis, mivel nincs megfelelő ápolás, ezáltal, ha nem tudják megnézni, vagy kicserélni a katétert, vagy egyáltalán etetni, itatni a beteget néha úgy, ahogy kell, akkor ez önmagában elősegíti azt, hogy a fertőzés az előforduljon. Rengeteg feleslegesen megtett métert tesz magyarországi kórházakban a rossz szervezés és az átláthatatlanság miatt. A nővér általában az osztályok közepén helyezkedik el, jobb esetben egy nővérpult és egy nővérszoba. El kell menned X szobába, akkor az előtte 3 levő szobába is elmegyek és megcsinálom ott a dolgomat. Ahhoz felkészítem magamnak a 4 szobához levő kesztyűt, fecskendőt, azt, végig gondolom a dolgomat, és igazából spóroltam 3 vagy 4 visszajövetelt a nővérszobába, hogy ezeket újra elvigyem magammal. Azért 12 óra alatt ez rengeteg idő, rengeteg energia, rengeteg méter a lábadba. A kórházban a nővérnek többször csöngetett, este 7 órától próbálta, hogy bejöjjön hozzá valaki, sajnos senki nem érdekelte egy miért csönget, és én Németországból 11 és fél 12 fele éjszaka értem el a kórházat, a nővért, hogy legyen olyan kedves, és tegye édesanyámat tisztába, mert egy párnapos veseműtéten van túl, fertőzés veszélyes plusz, ez, hogy elfertőzik neki egy bármilyen sebe, meg lássuk be, nem is európai mód az, hogy valakit a saját úgymond piszkába hagyjanak egy beteg embert a kórházba órákon keresztül, úgyhogy nem néznek rá. Nagyon sok adatunk, információnk van nemzetközi összehasonlításban. Látjuk azt, hogy hol milyen források hiányoznak. Tehát nem az, hogy beleöntünk 1000 milliárdot, de azt tudom, hogy ha most mondjuk egy higiénés programba, egy ilyen kórházi fertőzés csökkentő programba bele tudnánk tenni célzottan 3-4-5 milliárd forintot, akkor nagyon látványos eredményt lehetne elérni. Egy összehasonlítást nézve a kinti, illetve az itthoni viszonylatokban, amikor itthon dolgoztam, én is ezt éreztem, hogy maximálisan megteszünk mindent azért, hogy a sterilitás, illetve a higiénis szabályokat betartsuk mindenki érdekében, tehát egyrészt a beteg érdekében, egyrészt a saját érdekünkbe is. Amióta kint vagyok, azt látom, hogy azért ott anyagi lehetőségek miatt teljesen más ennek
a kivitelezése, illetve mások a lehetőségek. Más a beteg szobáknak a kialakítása, egy olyan rendszer működik ott, ahol tényleg minden betegágynál kötény, illetve kesztyűcsere történik, azért, hogy ne vihessünk át egyik betegtől a másikig, még egy kézmosás után sem semmit. Én nagyon sokszor nagyon rossz körülményeket tapasztaltam a kórházi szobákban, vagy a falon, vagy az ágyon, úgyhogy egy idő után én úgy döntöttem, hogy viszek be tisztítószereket, gumikesztyűt, felmosóvödröt, és én körülötte kitakarítottam. Volt olyan, hogy a kórteremben olyan betegek voltak, akiknek mondjuk nyílt sebe volt, vagy volt olyan beteg, akinek nem sikerült elmenni a WC-ig, és mondjuk ezért fekália volt a földön, és mondjuk az órákig ott volt. Egy időben mindig szóltam a nővéreknek, hogy mit tapasztalok, ők mindig ki voltak, sosem értek rá. És akkor én így magamnak megoldottam, aztán párszor kaptam is olyan megjegyzést, hogy mit művelek én ott bent, meg hogy már akkor elmehetnék takarítónőnek. Szerintem a takarítás egyébként az alappillére, tehát a takarítónők munkája az alappillére egy egészségügyi intézetnek. Hogyha ő nem csinálja jól munkáját, én hiába csinálok bármit. Nincs az antibiotikum, amivel helyre lehet hozni azt, hogyha ő nem csinálja meg azt a munkát, amire szükség lenne. Hogyha lenne lehetőség normális bérekkel, normális embereket fölvenni, akkor nem lennének ezek a problémák sem, hogy tanítható-e, mert akkor lehetne válogatni. Így nem lehet válogatni, így örülünk neki, hogy egyáltalán valaki van. Miniszterelnök úr 6 éves vezetése után is ott tartunk, hogy a kórházakban, STK-kban, a mosdókban nincsen szappan. Nem, hogy dezinficiáló szappan, hanem sima szappan sincsen. Azt pedig tudni kell, hogy a nozokomiális fertőzéseknél, a kórházi fertőzéseknél úgy is hívják köznyelven, hogy húsevő baktérium, a multirezisztens stafilokokkuszokat, nozokomiális fertőzéseket egészen egyszerű kézmosással meg lehet előzni. Tisztelt képviselő, tisztelt ház! Mivel maga a téma azért komoly, ezért engedj meg, hogy komolyan válaszoljak a feltett kérdéseire. Először is azért képviselő, ne nézze le ennyire a magyar egészségügyben dolgozókat, sem az orvosokat, sem az ápolókat, hogy innen a parlamentből próbálja őket kioktatni, hogy mossanak kezet, mielőtt egy beteghez érnek, vagy valamilyen kezelést folytatnak. Higgy el, ezzel mindenki tisztában van. Én Angliában tanultam meg kezet mosni. Szemmelweis egyetemen végeztem, 10 évet dolgoztam a magyar egészségügyben, de igazán az, hogy itt az agyamba átálljon az, hogy én mikor, hogyan, mennyi ideig, miért és milyen fontos okok miatt mosom meg a kezemet, azt Angliában tanította meg egy indiai nővér. Nekem évente 2-szer el kell járnom kézfertőtlenítő oktatásra. 28 éve dolgozok az egészségügynek, azért, mert nekem is vannak hiányosságaim. A legjobb gyakorlat, hogyha az alkoholos gél az ágy végén van. Ahogy én oda megyek, szinte beleütközöm az alkoholos gélbe, és ráteszem a kezemet. Ha már kinn van a folyosón, akkor egyrészt a beteg nem látja. Hogyha egy 4 ágyas vagy egy 6 ágyas kórteremben a mosdónál van valahol, akkor az orvos már nem akar visszamenni kezet mosni, hanem ilyen nagyon egyszerű dolgok miatt néha nem történik meg. Vizit alkalmával nézték a papírt, ez van. Semmi felvilágosítás. Most mit mondjak erről, ha egyszer nem kaptam? Vigyázzon erre, vagy kap majd egy papírt, amilyen rajta lesz, hogy a betegségével kapcsolatban mit tehet, ihat. Semmi kommunikáció nem volt. Az egészségügyi törvény írja le, hogy a betegeknek mihez van joga. Elsősorban a betegnek joga van az ellátáshoz. Másodszorban joga van a tisztességes ellátáshoz. A betegnek joga van tudni azt, hogy mi a betegsége, ennek milyen következményei lehetnek, milyen gyógymódok vannak rá, milyen alternatív lehetőségek vannak rá. Ezekkel a következményekkel mind tisztában kell lenni, fel kell világosítani a betegeket. Elmentem a betegjogi képviselőhöz, és tulajdonképpen megmagyarázta nekem, hogy nekem úgy sincs annyi millióm, hogy én per tudjak indítani, mert hogy gondoljam el, hogy ez több szakértőnek a véleménye kell hozzá, ami aztán több 100 000 forintba vagy milliókba kerülhet, és valószínű, hogy nem fogok annyi kártérítést kapni, mint amennyibe bele fog nekem kerülni az ügy, úgyhogy szerintem teljesen fölösleges indítani a pert. Hozzátartozó halála esetén
meg szokott ítélni a bíróság olyan 3 milliótól 10 millióig tartó sérelemdíjat. Alapvetően a kórházaknak felelősségbiztosításuk van az ilyen esetekre. A biztosító a megítélt összegeknek a jó részét kifizeti a biztosítási szerződés alapján, csak akkor kell a kórháznak a saját költségvetéséből fizetni, hogyha egy bizonyos értékhatárt meghalad az adott ítélet, vagy az egy évben kifizetett kártérítési összeg. Tehát amíg ilyen összegeket ítél meg a bíróság, addig a kórháznak nem okoz jelentős érdeksérelmet a megindított és elveszített pereknek az összessége. Amikor én elkezdtem annak idején dolgozni, akkor 15-ön felül volt a nővérstátusz létszámunk, most 8. Tehát ez azt jelenti, hogy 8 ember végzi el, próbálja elvégezni 15 embernek a munkáját. Azt gondolom, hogy aki elment a rendszerből, vagy a pénz, vagy a fáradtság, vagy a testi fizikális problémái miatt, az már elment. Aki ott van, az azért van ott, amiért én is. Bocsánat. Szóval most ő azt mondta, hogy ő nem szeretné vállalni így névvel, arccal, ne legyenek felismerhetőek. Szuper jó. És akkor az lenne még a kérdésem, hogy hogy szeretnétek vállalni az interjút, hogy név, arc, vagy takarjuk el? Jó. A zárójelentést, és ugye ott is említettem a hasmenéses tüneteket, és azt mondták, erre konkrétan emlékszem, hogy szedjek széntablettát. Tehát nem volt figyelembe véve, amit én magam betegként mondtam, a lényeg az volt, hogy engem haza tudjanak küldeni a kórházból. Hazakerültem, próbáltunk széntablettát is, meg minden egyebet, de semmi sem segített, sőt 2 nap alatt olyan szinten romlott az állapotom, hogy a kórház, a nagynéném vitt kórházba autóval, éppen csak beléptem a betegszállító liftbe, és összeestem a liftben, tehát abból már nővéri segítséggel ágyra fektetve vittek be a kórterembe újra. Mondtam a kórházban, hogy nem vennének el hemokultúrát, mert még az is egy fontos dolog, hogy amikor ilyen gyulladásos állapotban van valaki, akkor ilyen hemokultúrát kell levenni, amiből ők meg tudják megint állapítani, hogy milyen baktériumok vannak, illetve kell foglalkozni a kórházi fertőzésekkel is. Ezzel kapcsolatban nem történt semmi. A lényeg, hogy én elvittem egy külső laborba a székletét, de még előtte gondolkodtam azon, hogy felhívtam különböző vérviteli helyeket, hogy nem tudnának elmenni a kórházba vért venni, és mondták, hogy hát ezt ugye nem lehet, meg nem szeretik a kórházak, viszont mondtam, hogy lehet, hogy meg tudjuk úgy oldani, hogy egy parkban találkozunk a kórházban, vagy kijövünk egy pici pillanatig, de hogy én nagyon kíváncsi lennék különböző dolgokra, és hát hiába a kórházban ezt nem csinálják meg. És akkor végül is az lett, hogy ez nem történt meg, viszont a székletet azt elvittem egy külső laborba, és akkor ott egyértelműen kiderült, hogy Clostridium pozitív. Ez a szoba, amiben bekerültem, ez egy 3 ágyas szoba volt, tehát egy pótágy volt úgy betolva, korábban mondjuk 2 ágyas, később 3 ágyas, de itt már 4 ágyassá emelt szobába, ahol rajtam kívül nagyon rossz állapotban lévő, vagy éppen haldokló betegek voltak, és amit Marian mondott, hogy azt mondtam, hogy itt nem bírok ki egy napot, vagy 2 még, az inkább úgy hangzott, hogy ha én itt maradok, akkor itt meg fogok halni. Tehát, hogy én ott azt éreztem abban az állapotban, hogy igazából ott már csak arra játszanak, hogy az ember elmenjen tisztességgel. Ezt úgy képzeljétek el, vannak róla fotóink is, hogy 40 kilót fogyott, tolókocsiban tudott csak lenni, nem nagyon tudott felállni, és tehát ez így rettenetes volt. WC-re is alig tudott kimenni, na most fogom elbőgni magam. És volt a szülinapom, és akkor
Na mindegy, ez egy ilyen hatalmas dolog volt, hogy ő fel tudott ülni az ágyból, egy haverját megkérte arra, hogy hozzon be egy tortát, és akkor elfújtuk a szülinapomon a gyertyát, és akkor utána valahogy megpróbáltuk úgy etetni, meg hogy így szedje össze magát, meg nem tudom, akkor hatott a gyógyszer, már jöttek be barátok látogatni, sokkal jobb volt az egész rendszer, és akkor így elkezdtél felépülni. Én azt tudod, hogy én nem nővérként dolgozok, tehát én ilyen dolgokban én annyira nem vagyok napnapénzikál, én csak azt tudom elmondani, hogy otthon Szóval egy dokumentumfilmet forgatunk a kórházi fertőzésekről, és van nálunk egy dokumentum, amit tökre azt bizonyítja, hogy nem feltétlen egyezik az... A TASZ-tól kapott táblázatokat már sikerült kezelhető formába önteni, akkor is felmerült az a probléma rengeteg módon, vagy rengeteg formában, hogy jó, de hogyan lehet ebből megbízható statisztikát készíteni úgy, hogy egyébként én nem vagyok ennek a szakértője. És akkor így találtam rá egy idő után Ferenczy Tamás biostatisztikusra, akinek ez a szakterülete, hogy egészségügyi adatbázisoknak az elemzését végzi el, és azokból nyer ki információkat. Ugye valójában azért azt látni kell, hogy el lehet persze ezt nagyon direkt, egyenes módon mondani, hogy akkor ez a statisztikai modell, így kell azt felírni, beleöntjük az adatokat, és kiköpés, ez a végeredmény. De valójában egy ilyen statisztikai modell megalkotása során van egy sor döntés. Ebben a konkrét esetben én most 21 különböző modellt gyártottam le az adatokra. Nézzük meg az összeset. Miért? Két szempontból. Egy, ha valaki nem ért egyet velem, hogy szerintem ez a legjobb, de szerintem meg valami más, akkor ő meg tudja nézni a neki szimpatikus eredményt. A másik az az, hogyha az ember megnézi az összes végeredményt, ábrázolja, hogy itt vannak a kórházak, de nem csak egy pöttyöt rakok, hogy itt ennyi volt a modell végeredmény, tehát ez a korrigált előfordulás, hanem kirakom az összes pöttyöt. Ha azt találom, hogy ezek a pöttyök nagyjából ugyanott vannak az egyes kórházakra, és azt látom, hogy a sorrend a különböző pöttyök szerint az körülbelül ugyanaz, az nagyon megnyugtató. Miért? Mert azt mondja nekem, hogy a végeredmény az nem függ túlságosan attól, hogy melyik módszert választom. Úgy szokták szép szóval mondani, hogy robusztus a használt elemzési módszerre nézve. Az egész hosszú adatelemzés végére odáig jutottunk el, hogy elkészült 3 rangsorunk, 3 fertőzés típusban, és ezen a kórházak szerepelnek az elején azok, akik az adatok alapján problémásabbak, és a rangsorok végén pedig azok, amelyek jóval kevesebb fertőzés esetet találtak és jelentettek be. Tehát ezekből a rangsorokból bárki kikeresheti azt, hogy az a kórház, amelyik őt érdekli, az hogyan áll. Egyébként az is kiderült, hogy a leginkább fertőzésveszélyes osztályok azok az intenzív osztály, a belgyógyászat és a sebészet jellemzően a legtöbb kórházban innen jelentik a legtöbb fertőzéses esetet. Jó, akkor megmutatom szerintem azokat, amik megvoltak eddig is, csak most le van tisztázva. Igen. Meg akkor utána megmutatom azok, amik újdonságok. Jó. Kezdjük ezzel a 4-jel. Kiderült egyébként az is, hogy össze lehet hasonlítani a kórházakat, és óriási különbségek vannak közöttük. Jellemzően egyébként amelyik az egyik féle kórokozóból nagyon problémás, az általában a többiből is. Tehát ez azt mutatja meg, hogy egy bizonyos kórház, hogyha valamiből rossz, akkor a többiből is általában. Sok budapesti nagykórház nagyon rosszul teljesít, viszont ami érdekes, az az, hogy van több olyan kiskórház is, ami elég problémás a mi adataink szerint. Hát így nem lesz könnyű. Jaj. Üdvözöljük! Ön
Ceglédi Toldi Ferenc kórházat hívta. A nyomógombos készüléke van. Jó napot kívánok! Ön az Országos Kórházi Főigazgatóságot hívta. Amennyiben is... Kórház, jó napot! Jó napot kívánok! Én a főigazgatói titkárságot szeretném elérni. Kapcsolom. Köszönöm szépen! Üdvözöljük! Ön a Ján Ferenc Délpesti Kórház és Rendelőintézet számát hívta. Amennyiben ismeri a keresett mellékszámát, tárcsázza, vagy várjon a kezelő jelentkezésére. Köszönjük! Hát, feladtam. Bocsánat. Jó. Felhívott egy ilyen hívóazonosító nélküli szám, és ez a Miskolci kórház volt, és mondták, hogy mehetnénk holnap 11-re. És egyébként, ha már ott vagyunk, akkor szerintem interjút is kellene kérni egy illetékestől, tehát mit tudom én, osztályvezető, orvosigazgató, vagy valaki, aki beszélhet róla. Ezt tudják, hogy kb. Hogyan teljesítenek országos szinten? A számszerű adatok alapján nem. Azt, hogy országos szinten hogyan teljesítünk, azt azért nem tudnám összehasonlítani, mert az almát a körtével nem lehet összehasonlítani. Tehát egy krónikus ellátást nyújtó kisvárosi kórházat nem lehet összehasonlítani egy megyei irányító intézménnyel, ami teljes spektrumát nyújtja az egészségügyi ellátásnak mindenféle progresszivitási szinten, illetve nem lehet összehasonlítani a klinikákkal sem, amik meg egyetemi kutatómunkát is végeznek, és a legfrissebb információk birtokában vannak. Úgyhogy így azért az összehasonlítást, ha epidemiológusként mondom, akkor standardizálni kéne. Kezdjük az elején. Van egy jó nagy adattáblánk, amelyen szerepel, hogy adott évben, adott kórháznak, adott osztályában előfordult egy bizonyos fertőzés, és mindenféle adatokat is tudunk ebből. Ami most a vizsgálat legizgalmasabb tárgyát képezi, az az, hogy milyen gyakorisággal fordulnak elő ezek a fertőzések az egyes kórházakban. Ez az első lépés, amit itt megtettünk az elemzési munka során, az az, hogy nem először is áttértünk a kórház szintű adatokról a szakmacsoport szintű adatokra. Ez már önmagában egy nagy előrelépés volt, és azt hiszem, ez önmagában egy nagy fejlesztése volt a vizsgálatnak. Hiszen akkor meg tudtuk tenni, hogy nem kórházat kórházzal, hanem intenzív osztályt hasonlítunk intenzív osztállyal, és sebészetet sebészettel, és szemészetet szemészettel. De még ez sem tökéletes. Mert igen, az biztos, hogy jobb, ha intenzívet hasonlítunk intenzíven, mint ha kórházat egybeömlesztve kórházzal, de azért azt is pontosan tudjuk, hogy még intenzív osztályokon belül is nagyon nagy különbségek lehetnek. És ami miatt nem olyan egyszerű a dolog, hogy hát elosztunk két számot és sorba rakjuk, az a beteg összetétel kérdése. Ez egy nagyon jól ismert, sőt azt mondja, ez egy klasszikus biostatisztikai alap probléma, hogy van két kórház, az egyikben nagyobb az előfordulása a kórházi fertőzések, a másikban kisebb. Akkor az előbbiben rosszabb a helyzet ilyen szempontból, mint az utóbbiban. Nem biztos. Ugyanis nem ugyanolyan betegeket látnak el. Simán lehet, hogy az előbbi kórházban valójában még jobb is a helyzet, csak épp mi történik? Mondjuk súlyosabb állapotú betegeket lát el, mert egy magasabb, úgy mondtam, progresszivitású szinten lévő intézmény. Itt jött a második trükk, amit bevetettünk ebben a sztoriban. Hogy a finanszírozás az úgy működik, hogy a kórházak jelentik, hogy milyen esetet láttak el, úgynevezett homogén betegségcsoport szintjén, tehát nem egyesé az összes létező betegség, csak ilyen nagyobb csoportokban, amihez tartoznak úgynevezett súlyszámok. Ezek alapvetően meg vannak állapítva, figyelembe véve az ellátás nehézségét, hogy mi igényel több gyógyszert, orvost, műtétet, stb. Miért érdekes ez az egész most nekünk? Azért, mert a súlyszám az nyilvános adat. Na most, amit le lehet tölteni a súlyszámokat is, de amit én itt használtam, meg amit egyébként a NEAK is használ, az úgynevezett Case Mix Index. A Case Mix Index az semmi más, mint az, hogy egy adott kórház adott osztályának az egy betegre jutó súlyszáma, az hogyan viszonyul az országos átlaghoz. Ha egy adott kórház adott osztályának ez a CMI-je, ez 1, az azt jelenti, hogy pontosan ugyanolyan
ilyen szempontból súlyosságú betegeket látott el, mint az országos átlag. Azt mondtuk következő lépésben ennek a statisztikai modellnek, hogy kedves statisztikai modell, most légy szíves, generálj le nekem egy olyat, számolj ki nekem egy olyat, ha képzeletben ráeresztenénk az összes kórházra pontosan ugyanazokat a betegeket. Tehát minden kórházban pontosan ugyanolyan osztályok lennének, pontosan ugyanolyan betegforgalmak lennének, pontosan ugyanannyi lenne a CMI, ezt is ugye hozzá tudjuk szólni, pontosan ugyanabban az évben lennénk, egy ilyen virtuális populációt ráeresztünk a kórházakra, de fontos, hogy egységes populációt, akkor hány fertőzés lenne az egyes kórházakban? És ezzel kaptunk egy közérthető, jól összehasonlítható, ilyen előfordulás jellegű számot, hogy hány van per 100 000 ápolási nap, vagy per 10 000 beteg, de úgy, hogy kiküszöböltük belőle a betegösszetétel, az eltérő betegösszetétel hatását. CDI, az MRK és a véráramfertőzésben is külön rangsorok vannak. És van valamiféle egyezőség, hogy amelyik egyik kórház, amelyik rossz ebben, az rossz a másikban, és vagy teljesen eltérnek? Igen, tehát hogy tökre az a tendencia, hogy olyan nincs, hogy valamelyik az egyikbe szuperül teljesít, a másikban meg nagyon rosszul. Én kérnék interjút, kifejezetten on the record interjút az Okfőtől is, ami ugye közvetlenül a belügyminiszter alá tartozó ilyen kórház irányítószerv, és az NNK-tól is, mert ugye ez az ő feladatuk ennek az egész területnek a rendbehozása, vagy hát az ő feladatuk lenne. Készítettünk egy statisztikát különböző adattudósok és biostatisztikusok segítségével, és megnéztük, hogy melyik kórházak lehetnek potenciálisan rosszul teljesítők ebben, és kicsit jobban utána néztünk az adott kórházaknak, ilyen például az egyik a Károlyi Sándor, a másik a Toldy Ferenc, és például ők kifejezetten írtak magukról jelentést, és ilyen stratégiát a jövőre nézve, és beleírták, konkrétan a Toldy beleírta, hogy nekik problémájuk van azzal, hogy visszaszorítsák a multirezisztens kórokozókat, és alulfinanszírozottságról írtak, meg arról, hogy kevés a szakember. Tehát, hogyha értem, hogy helyben kell kezelni ott az adott kórháznak, de hogyha ők úgy érzik, hogy ezt nem tudják megcsinálni, akkor nekik mit kell ahhoz tenni, hogy kapjanak erre forrást vagy segítséget? Hát ez nem az NNGK-nak a hatásköre. Tehát, hogy a mi feladatunk népegészségügyi szempontból az, hogy mi megmutassuk, illetve akár vagy szakmai ajánlásokat adjunk ki, hogy hogyan lehet, nem tudom, adott kórokozóra vonatkozóan, vagy adott beavatkozásra vonatkozóan megelőzni a fertőzéseket. Az, hogy ehhez megfelelő humán erőforrásra van szükség, ehhez pénzügyi forrásra van szükség, hiszen a készfertőtlenítőszereket például meg kell vásárolni nyilvánvaló a kórháznak. Ez alapvetően a kórház fenntartóinak a feladata, és ehhez kell egy elkötelezett menedzsment. Nyilván a menedzsmentnek meg a magasabb szintű fenntartó felé kell azokat a problémákat jelezni, hogy erre neki nincs megfelelő akár pénzügyi, akár humán erőforrása, de nekünk nem a feladatunk ennek a monitorozása alapvetően, vagy a biztosítása sem. És arról tudnak, mert ugye mert sajnos ugye a friss adatokat még nem kaptuk meg, mert ugye emiatt zajlik ugye ez a per, de ugye a mi adataink vannak azok 2015-16-osak, és ugye ott azokból derült ki, hogy ugye vannak ezek a kórházak, ugye, amit a Kamilla említett, ugye a Toldy, a Bajcsi, a Károlyi Sándor, egyébként a budapesti Ján Ferenc, ahol minden összehasonlításban ezek a kórházak úgy jöttek ki, hogy ott a kórházi fertőzés egy nagyon súlyos problémát jelent. Nem tudom, hogy a per még folyamatban van, de ő mondjuk esetleg tudja-e, hogy mi a helyzet most ezekkel a kórházakkal? Van ennek erről információja, vagy valakinek?
Nyilvánvalóan mi látjuk minden kórházra lebontva ezeket a szituációkat. Azt azért el kell mondani, és ugye ez a kérdések között is szerepelt, hogy miért a közép-magyarországi régióban a leggyakoribb a kórházi fertőzés, vagy a dél, illetve Észak-Magyarország volt ugye a másik. Azért azzal tisztában kell lenni, hogy nyilván Budapesten, illetve a klinikai központokban vannak azok a legmagasabb szintű ellátást nyújtó intézmények, tehát progresszivitási szintben is, ahol a legsúlyosabb betegeket, a betegből fakadó kockázati tényezők szempontjából a legkockázatosabb betegeket kezelik, vagy akár ahol a leghosszabb a kezelés. Tehát nyilvánvalóan ezekben az intézményekben van a legnagyobb lehetősége annak, hogy kialakuljon egy nozokomiális fertőzés. Azt szeretném megkérdezni, hogy ha már volt egyszer egy kúria ítélet, hogy nekünk ki kell adni ezeket az adatokat, és akkor miért nem kapjuk meg a frisseket? Csak azt szeretném kérdezni, hogy miért titkolják ezeket az adatokat? A válasz az, hogy ezek mondjuk jogi kérdések, tehát hogy én ebben nem szeretnék belemenni, hogy itt a bírósági döntésekkel kapcsolatos adatkiadások vagy egyebek kell mi történik. Az NNGK-nál vannak az adatok, tehát akkor odaadhatják, ez rajtuk múlik, hogy odaadják-e vagy sem? Nyilván én az adatgyűjtő vagyok. Az adatkiadásról jogászok döntenek. Meg egy kúriai eljárás során erről alapvetően ezek jogi kérdések. Viszonylag egyértelmű szerintem, hogy az alapvető adatoknak és információknak a közlése a kórházi fertőzésekről az állami feladat. Nem véletlenül van előírva az, hogy ennek a jelentésnek el kell készülnie, illetve több más jogszabály is vonatkozik egyáltalán arra, hogy az erre vonatkozó adatokat gyűjteni kell. Tehát az állam ezt fontosnak tartja. Nyilvánvalóan azért is fontosnak kell tartania, mert hogyha elszabadulnak ezek a fertőzések az egészségügyi intézményekben, akkor nem fognak tudni normálisan beteget ellátni. Tehát ez egy központi probléma, amit meg kell oldani, vagy legalábbis kezelni kell. Az, hogy mi történik a kórházakban, ami egy ennyire fontos kérdés, arról pedig kötelező kommunikálni. Hát, az utolsó. Igen. Második 44, yes. Felperes személyesen, alperesét senki, bíró a határozott hirdetésen megállapította, hogy a képviselők nem jelentek meg, ami a határozott ügyérdetésének nem akadálya. Hirdetem a fővárosi törvényszék ítéltét, kötelezi a bíróság az alperest, hogy 15 napon belül adja ki a felperes részére az egészségügyi ellátással összefüggő fertőzésekre vonatkozó adatokat a 2017-es, 2018-as, 2019-es, 2020-as és a 2021-es évekből a személyes adatok kitakarásával, kórházonként lebontva a fertőző betegségek jelentésének rendjéről szóló 1/2014 első hónap 16 elméletet 4. szakaszat, 10. szakasz második bekezdése, valamint az egészségügyi ellátással összefüggő fertőzések megelőzéséről, egy tevékenységi szakmai minimum feltételeiről és felügyeletéről szóló 2009, 6.18 elően rendelet 14. szakasz első bekezdése alapján. Kötelező a bíróság az alperes, hogy fizessen meg a felperesnek 15 napon belül 100 000 forint belköltséget, az eljárás illetékmentes 15 napon belül van helye fellebbezésnek. Köszönöm szépen a megjelenést. További szépen. Még köszönjük. Viszontlátásra. Köszönjük szépen. Szerintem, hogyha fellebbeznek, az egy kicsit azt jelenti, hogy így pazarolják a saját költségvetésüket, mert nem mellesleg közpénz egyébként, arra, hogy tovább vigyenek egy ügyet, ami jogi úton igazából nem védhető. Sokkal jobb lenne leülni velük, arról vitatkozni, hogy hol lehet ezeket az adatokat félreérteni, ami miatt ők annyira aggódnak, hogy inkább oda sem adják. Akkor esetleg lehetne inkább ebbe fektetni energiát, hogy segítenek, és akkor nincs félreértés, szerintem. Ja. Nincsen, hogy bíróságra járkálni. Tehát valójában itt mindösszesen annyinak kellene történnie, hogy egy állampolgár felhívja az államnak a figyelmét, hogy engem érdekelne ez az adat, tegyétek meg, hogy nyilvánosságra hozzátok. Tulajdonképpen erről szólna ez az eljárás. Magyarországon sokkal inkább arról szól, hogy hogyan tudnak nyilvánvalóan a köz számára érdekes és nyilvánosságra tartozó adatokat valamilyen indokra hivatkozva eltitkolni. Hogy miért kell még egyszer ezt a kört lefutni, hiszen már egy bíróság, ráadásul 3 kimondta ezekről az adatokról, hogy közérték adatok.
Azt gondoltuk, hogy mivel leírtuk az adatigénylést, más évre vonatkozik, de jogilag teljesen ugyanaz, illetve szóltunk előre, hogy kedves állam, amúgy ezt a kört már lefutottuk, itt van a vége, tehát a kúriai ítélet, ami kimondta, hogy ezek a fajta adatok, közvetlen adatok, légy szíves, add ki szó nélkül. És innentől kezdve az állam, nem tudjuk, hogy miért, sejtjük, de nem tudjuk pontosan, hogy miért, azt mondja, hogy már pedig nem. És az a félelmetesebben, hogy ugye ugyanez a kérelem, illetve kereset megy be, csak az évszám lesz egy másik, egy későbbi évszám, és akkor megint ugyanazt le kell futni, mert megint eljátszhatja azt az állam, hogy már pedig én szerintem ez nem közérdekű adat. Hiába van már elétéve, most már akkor mondjuk, ha esetleg nyernénk, akkor két hasonló szövegében 99%-ban megegyező ítélet. És ami a legszebb az egészben, és ez minden közérdekű adatban igaz, az államot, illetve az állami szerveket ügyvédek képviselik. Az ügyvéd megbízást kap az állami szervtől, és az ügyvéd ezért ügyvédi munkadíjat kap. Természetesen. Ezeket az ügyvédeket ez az állami szerv fizeti, tehát mi. És mindig el szoktuk mondani, hogy a mi pénzünkön védik azok az adatokat, amit nem lehetne védeni, hiszen azok közérdekű adatok. Hát, hogyha lehet azt mondani, akkor például az szövődménye, hogy a műtéti területen nem tudott összeforni a hasizom és a hasfal, és így kialakult több esztétikai problémát jelentő hasisérv, köldöksérv a műtéti heg körül. És ezt azért mondtuk csak el, mert hogy a fertőzés kapcsán volt az, hogy annyi inger volt, hogy állandóan vécére kellett ugye járni. És emiatt, hogy ugye még ő frissen volt műtve, amikor nem is javasolják azt, hogy annyiszor felüljön az ember, vagy annyit mozogjon, vagy görcsöljön, nyomjon, stb. Ez neki ugye hónapokon keresztül, hosszú 4-5-6 hónapon keresztül ment. Egy valamit még elmondanék, így a anekdotikus jelleggel, hogy aki a műtétet végezte orvos, és mellette még jó páran, akkoriban volt egy nagy nyeremény a lottón, 5-ös lottón, és hogy azt mondta, hogy olyan ez, hogy túléltem az életmentő műtétet, az intenzíves ellátást és az akkori bennem lévő szepszist okozó baktériumokat is sikerült kiölni, és kvázi elkezdtem javulni, hogy olyan volt, mintha én megnyertem volna a Lottó 5-öst. Tehát, hogy ez egy nagyon különleges lehetőség volt, és én azóta már hozzáteszem azt is, hogy azáltal, hogy még a kórházi fertőzést is sikerült túlélni, így egy ilyen 3-szoros túlélő vagyok legalább, egy éven belül, és az azért úgy egy ilyen kellemes érzéssel tölt el, de soha nem mondhatjuk azt, hogy mindenen túl vagyunk, de ez egy fontos dolog, hogy ez egy rendkívül különleges alkalom, hogy valaki ilyen sok mindent ilyen rövid idő alatt túléljen. Szerintem minden egyes fertőzés esetében maguk a kórházak, az egészségügyi dolgozók is így tartoznának azzal ezeknek az embereknek, hogy utána járnak, hogy lehetett volna-e másként csinálni valami. Lehetett volna-e kiküszöbölni valamilyen hibát. Biztos, hogy nagyon sok esetben előfordul, amikor egy ember úgy kap el egy fertőzést, hogy mindenki mindent jól csinált, és minden egészségügyi dolgozó, minden takarító úgy tette a dolgát, ahhoz az kell. És a lehető legtöbbet hozta ki magából. De nagyon sok esetben meg nem ez történik, és ezeket az eseteket, ezekből tanulni kellene. Régen tényleg együtt dolgoztunk egy célért, azért, hogy a beteg meggyógyuljon, és minél hamarabb elhagyhassa a kórházat. Most az az érzésem, hogy most az a lényeg, hogy a beteg minél hamarabb elhagyhassa a kórházat, de mindegy, hogy gyógyult vagy nem.
Pontosan az a baj Magyarországon, hogy egy úgynevezett tanuló egészségügynek a szerkezeti struktúrája nincs meg a magyar egészségügyi rendszerben. Tehát az úgynevezett hibáztató egészségügyi kultúránk nagyon szépen működik, a tanuló egészségügyi kultúránk csak nagyon ritkán, illetve szavakban. Ha nincs adat, ha nincs transzparencia, akkor egyszerűen nem tud fejlődni ez az ágazat. Tehát, hogy az egészségügyben nagyon fontos az, hogy a hibákból tanuljunk, mert egyszerűen, hogyha nem tudják maguk az egészségügyi dolgozók se, hogy valamit rosszul csinálnak, akkor azt folytatni fogják rosszul, és egyszerűen ki tudja, hogy ez hány embernek az életébe fog kerülni. Hogyha egy kórház nem tudja, hogy ő az átlaghoz képest kifejezetten rosszul teljesít, akkor ő honnan fogja tudni, hogy nekik javítani kell? Ilyen vizsgálatoknak általában sem az a célja, és nem is szabad az a célja legyen, hogy újjal mutogatok, hogy te elrontottad. Ez nem a felelősök kereséséről szól, és nem szabad, hogy arról szóljon. Ez a javítási lehetőségek megtalálásáról és kiaknázásáról kell, hogy szóljon. Nem arról, hogy a felelősre újjal mutogatok. Vannak olyan országok, ahol teljesen nyíltan kommunikálnak erről. Például Angliában, ahol szintén óriási problémát jelentenek a kórházi fertőzések, és ott mégis azt választják, vagy hát azt a megközelítést választják, hogy az emberek egészségügybe vetett bizalmának az az egyik alapja, hogyha tájékoztatva vannak részletesen arról, hogy mi a helyzet. És ott bizony minden kórház minden fertőzését kiteszik az ablakba. És a kórházaknak magyarázatot kell adniuk arra, hogyha esetleg valamit elszúrtak, és aztán utána pedig javítaniuk kell a helyzeten, és úgy néz ki, hogy működik, mert több olyan ország van, ahol igenis nagyon szép eredményeket tudtak elérni. Magyarországon sajnos közben pedig azt látjuk, hogy a számok szépen kúsznak fölfelé, évről évre egyre több fertőzést jelentenek a kórházak, és nem sikerül ezt a trendet megfordítani ezekkel a módszerekkel, amit most követünk. És pontosan amikor kimentem 2005-ben dolgozni, akkor ott egy általános parlamenti választások voltak. Akkor nézem a újságok címoldalán, hogy alapvetően a harmadik legfontosabb választási program az volt, hogy az MRSA fertőzéseket lecsökkentjük. Tehát az ellenzéknek a harmadik legfontosabb pontja az volt, hogy tehát erről volt egy közbeszéd, tehát itt már nem lehetett nem beszélni róla. Minden alapvetően pártkonszenzus volt erről, hogy igenis az MRSA fertőzés kapcsán fölveszik a kesztyűt és megpróbálják letörni. A következő kormányok elindítottak egy hatalmas nagy programot, fontmilliárdokat öltek bele, hogy az MRSA fertőzést lecsökkentsék, és az egyik legfontosabb és a legnagyobb áttörést akkor érték el, amikor elkezdték kórházra lebontva havonta közölni az MRSA fertőzéseket. Én ezt az elemzést végző programomat, én ezt bárki számára elérhetően teljes terjedelemben nyilvánosságra hozom, nem csak ezt általában is az összes ilyen elemzésemet. Miért? Azért, hogy kiderüljenek a hibák. Mert ha ezt bárki megnézheti, akkor sokkal valószínűbb, hogyha valamit elrontottam, azt észre fogják venni, jelzik nekem, és tudom javítani. De azért halkan megjegyzem és hozzáteszem, hogy valójában én azt gondolom, hogy a végeredmény szempontjából is fontos a transzparencia. Azért, mert az, hogy ezek az információk elérhetőek, akkor ez maguknak a kórházaknak is egy fontos motivációs forrás és fontos eszköz a javításra. Hogy lássák, hogy van jelentősége a munkájuknak. Ugye az fontos, ezt persze a betegek is tudni fogják, ez nagyon fontos a történetben, az hirtelen nagyon meghozza a kedvet ahhoz, hogy megjavítsuk a munkánkat, hogy van valamiféle külső nyomás és visszacsatolás is ebben. Hogy ez egyik legerősebb eszközünk arra, hogy javítani tudjunk a helyzeten. Hogy észrevegyük a hibákat, kijavítsuk a hibákat, fejlődjünk, és azáltal, hogy fejlődünk, javítani tudjuk a betegek ellátását. Amit én hazahozok például Angliából szemléletben, az úgynevezett értékalapú egészségügynek van egy fantasztikus alapmondata. Tehát ami azt jelenti, hogy azt mondja, hogy az egészségügyben a minőségi mutatóknak a mérése, validálása és publikálása a lehető legfontosabb az egészségügyi reform elindításához. Nem csak belső fórumokon, nem csak belső kongresszusokon, nem csak minisztérium meg államtitkári fiókokba, hogy elsüllyedjenek,
hanem ezt publikálni kell és edukálnom kell a lakosságot. Na ez az a transzparencia, ami előre vinni az egész országot és az egészségügyet. Én ebben hiszek, tehát hogyha ez megtörténne, akkor egy olyan szignifikáns változás történhetne, ami a 2000-es évek óta megtörtént Angliában, és én ezt belülről látom. Én azt gondolom, hogy ha én itt dolgoznék Magyarországon, és én ezt így vállalnám, ezt a véleményt, én nekem nem biztos, hogy holnap be kéne mennem dolgozni. Független attól, mondjuk, hogy a szakma egy jó szakembert, egy tapasztalt szakembert vesztene el, simán egyik napról a másikra. Még lehet, hogy csak be se kéne mennem, fölhívnának, hogy köszönjük szépen, ennyi volt. Tehát meg vannak fenyegetve az emberek, nem tudják, hogy mi lesz, hogyha bármit nyilatkoznak. Nem tudják, hogy minek milyen szankciói lehetnek, és nem divat az egészségügybe véleményt nyilvánítani. Nem illik. Hát én mit veszíthetek, ha fölvállalom az arcom? Semmit. Velem már nem tudnak mit újat csinálni. A betegségem megmaradt, fájdalmas, szomorú vagyok. Nyugodtan föl lehet. Hát, anyukám, nem lehet. És nem azért, mert gyáva ember vagyok, hanem mert sajnos úgy hozta a sors, hogy a következő 20-30 évemet is, ha van annyi, itt kell éljem. Én nagyon szeretném, ha a magyar egészségügy nagyon jól működne. Én azt látom, hogy itt a magyar egészségügyben a konstruktív kritika, az egy olyan rossz, ami szinte azt mondják néha rossz nyelvek, hogy a magyar egészségügyben a beteg az egy szükséges rossz. Ne legyen beteg. Ha nincs beteg, akkor jaj, de jól működik a magyar egészségügy. Hogy mi azt reméljük, hogyha egy kicsit így felpiszkáljuk a kedélyeket ezzel a cikkel, akkor már talán el tudjuk érni a célunkat, ami az lenne, hogy mindenki javára változzon a kórházi fertőzések helyzete, és egy kicsit visszaszoruljon ez a probléma Magyarországon is.